Az Agroplast Kft., illetve jogelődje 1969-ben kezdte el az üvegszál erősítésű poliészter termékek, elsősorban épületek gyártását. 1972-től az új igényeket figyelembe véve ráálltunk az úszómedencék, játszótéri csúszdák, napozópadok, kertiszékek, valamint különféle tej, permetlé, illetve halszállító tartályok, továbbá az állattartásban használt borjúrekeszek gyártására. Cégünk saját gyártóforma készítő műhellyel rendelkezik, így a rendelkezésünkre bocsájtott, vagy az általunk AutoCAD rajzoló programmal megtervezett rajz alapján minden üvegszál erősítésű poliészterből elkészíthető munkát le tudunk gyártani. Kézi laminálási eljárással elsősorban egyedi, kis és közepes sorozatú termékek gyártására vagyunk felkészülve. Játszótéri, az MS-EN 1176-os szabvány szerint minősített csúszdáink időtálló, korszerű, esztétikus termékek, melyek a játszóterek kedvelt játékai. A több mint 30 éve gyártott kerti fürdőmedencék üvegszállal erősített poliészterből, egy darabbal legyártott készműanyag medencék. Anyaguk ellenáll az időjárás változás okozta igénybevételnek és a napfénynek. A gyártás első fázisaként a gyártóformára felvisszük a formaelválasztót, majd felpolírozzuk vagy szárazra töröljük. Ezt követi a termék felületét adó bekatalizált finom réteg. Harmadik műveletként végezzük a laminálást, melynek során átlapolással több rétegben terítünk fel üvegpaplant vagy üvegszövetet, ecsettel és teddy hengerrel felhordott gyantával átítatva. Tömörítő hengerrel ezt a folyamatot gyorsítjuk és eltávolítjuk a légbuborékokat. A terméket megkötése után 2-3 órával leválasztjuk a gyártóformáról és méretre vágjuk. Termékeink helyszínre szállítását, fürdőmedencéink szakszerű telepítését igény esetén elvégezzük. A borjúrekeszeket 1993 óta nagy mennyiségben exportáljuk Németországba. Jelenleg termékeink több mint 50%-át az Európai Unió piacain adjuk el. Belföldi értékesítésünk részben saját telephelyünkön, részben pedig országosan 23 viszonteladó által történik. Éves árbevételünk 1,5 millió euró.
Medencéink magas fényű, kék színű belső felülete könnyen tisztántartható, minimális karbantartással hosszú éveken keresztül zavartalanul használhatóak. A süllyesztett víztükör a medencék szélén kihajtott perem alatt 12-15 cm-re kerül kialakításra. A legtöbb típusnál az egyik oldalon lépcsők könnyítik meg a belépést, melyek ülőpadként is használhatók. A telepítéskor elvégzett körbetonozással válnak vízterhelés vonatkozásában öntartóvá. Üzletpolitikánkat a megbízhatóság jellemzi. Vevőink igényét igyekszünk rugalmasan kielégíteni, a vállalt határidőket pontosan betartjuk. Környezetünk megóvását az ISO 14001-es környezetirányítási rendszer munkánk kiváló minőségét az ISO 9001/2000-es minőségirányítási rendszer biztosítja. Cégünk megfelel az EU normáknak és a törvényi előírásoknak. Hozott rajz alapján mindenféle üvegszálas poliészter termék felszerszámozását, gyártását vállaljuk.